Megérkezett a következő generáció a magyar ökölvívás világába. Hétvégén több amatőr versenyző is profi gálán mutathatta meg tehetségét. A sporteseményen részt vett a Magyar Ökölvívó Szakszövetség új elnöke, Kovács Kokó István is, aki a látottak alapján maximálisan elégedett volt a fiatalokkal. Profi ökölvívó gálát rendeztek Szentendrén, ahol több eredményes amatőr versenyző profi debütálását láthatták a nézők. Az est főmérkőzésén Nélabor Krisztián kétszeres ifjúsági EB ezüstérmes ökölvívó a WBO nagy középsúlyi ifjúsági bajnoki címért húzott kesztyűt. A gála első mérkőzései is tartogattak izgalmakat. Váradi Sándor félnehéz súlyú mérkőzésen mérette meg magát. Bosnyák ellenfele ellen már az elején jobban indított és hamar térdre kényszerítette. Ez azonban csak jobban feltüzelte fiatal tehetségünket, így az ellenfélre történt többszöri rászámolás után Váradi az első menetben technikai KO-val győzedelmeskedett. Úgy készültünk fel taktikailag, hogy azért kicsit több ideig, de az elején láttam, hogy már nem akarja, tehát meg volt fogva az elejétől kezdve, és akkor utána már próbáltam ráállni, befejezni, és ki is pattant, sikerült. A tavalyi felnőtt országos bajnokság 57 kg-os súlycsoportban győztes Kolosszár Valentin a bosnyák Luka Veljovićsal nézett szembe. Kolosszár hamar el akarta dönteni a mérkőzést, erősítéseinek köszönhetően ez így is történt, a harmadik menetben kiütötte a bosnyákot. Ez a győzelem tökéletes felkészülés volt a következő országos bajnokságra, ahová határozott céllal érkezik. Címet szeretnék védeni, ez a cél, és meg is fogom védeni a címet, hogy a válogatottban tudjak maradni, és kijussak a versenyekre, a világbajnokságra, ami jövőre lesz, az EB-kre. Szeretnék eredményes lenni, Magyarországnak érmeket hozni, és a legjobb lenni. Az est legjobban várt összecsapás a Nélabor Krisztián és a horvát Andrija Kuzman találkozása volt. A világbajnoki jövel hódításáért mindent megtett Nélaborg az edzőjével együtt. Tony Davis volt Anthony Joshua nevelőedzője is, korábban pedig a brit ökölvívó válogatott trénere. Ma már viszont Bahreinben edzősködik, így ott 2 hetet, és Szaúd-Arábiában 1 hetet Mike Tyson edzőtermében készültek a címmeccsre. A munka pedig kifizetődött. Az összecsapás 10 meneten át tartó kemény, technikás küzdelmet hozott, ahol Nélaborg minden menetben dominált, maga biztosan uralta az egész mérkőzést, ezzel megszerezte profi pályafutása első világbajnoki címét. Olyan edzések voltak, futóedzések, hogy nem okozott problémát ez a 10 menet, de ugye ennél a 10 meneteseknél azért be kell osztani az erőt, hogy az első 3-ba azért kiüsd magad és ne bírd a maradandó hetet, szóval jól beosztottam az erőmet, bírtam végig, egy jó tempót tartottam, néha azért ritmusváltások is voltak, ahol egyszer-kétszer azért meg volt fogva a horvát gyerek, szóval jó volt nagyon. A címmérkőzés eredményével az edzője is elégedett volt. Nagyon boldog vagyok, mert rengeteg munkát tett bele, és sok időt töltött távol a családjától azért, hogy ezt az övet megnyerje. Nem csak Bahreinben, hanem Szaúd-Arábiában, a Mike Tyson Gymben is edzettünk, ahol komoly edzőpartnerekkel kesztyűzött, és ez is nagyon sokat segített. Kifizetődött az a sok minden, amit gyakoroltunk. Tony Davisnek aznap este nem csak Nélabor Krisztián volt az egyetlen bajnok a Londonban, Lawrence Okolie lett nehézsúlyú bajnok, aki telefonon fel is hívta őket. Az ökölvívó gálán Kovács Kokó István, a szakszövetség nemrégiben megválasztott új elnöke is részt vett. A korábbi minden címet megnyerő ökölvívónk elégedett volt a látottakkal. Nincs gond Magyarországon az ökölvívással, amíg ilyen fiatal tehetségek vannak, mint például Nélabor Krisztián, de Bernát Attilát is említhetném. Azért voltak itt jó pár olyan amatőr bunyós, aki élete első profi mérkőzéssel lépett szorítóba, és megmutatta, hogy a profi között is van keresnivalója. Ugye Krisz már nem ezek közé tartozik, ő már elsősorban a profi pályafutására koncentrál, és meg is szerezte az első jelentős övét, a WBO ifjúsági bajnoki övét. Az évvégi ifjúsági ökölvívó gála remek lehetőség volt arra, hogy a fiatalok megtapasztalják a profi mérkőzések súlyát, és megmutassák azt, hogy velük a magyar ökölvívás újra nagy magasságokba emelkedhet.